extrém dolgot fogok most csinálni. Leugrok ebből a szarból. Várjatok, ez Kicsit mély, nem nagyon, csak egy kicsit. Hú, de. Hú. Várjunk először még egy a kisebb dolgokkal. Kicsivel extrémebbeket. Van köteled? Ne vedd ki. Na, ugorj már! Go, go, go! Spray! Kevin. Vedd már le. Folyókázolin. Aftershave. Aftershave. Én is ezzel fújom magam. Na, go Diego, cheers Diego! Ezt faszom After two. Gyere Gabika, most téged veszlek fel. Pitéli! Pitéli, a izéjak. Oh. Pornó, ez 18-as karika. Ki kell tenni. Hát. Nagyon durva. Várjál, tasnádi uraság. Most rajta mosul. Hadd katapultáljak már egyet. Na. Katapultál! Figyelj! Mutatom én neked az igazi katapultát. Na, nézzük. Hát enyém, 12-es karika. Jaj! Hát tudom, hogy egy elejét. Segítsek? Köszönöm kell. Tudósítást kérünk! Pásztortást! Nem adok interjút! Na, most rövid szünetünk következik. Kevin folytatja a repakulációt.